Na szevasz Laci, Laci hol van? Jön akkor végül, vagy Lacinál marad? Kéne jönnie, mert Laci végül elmondta nekem, hogy Laciéknál van eldugva még mindig az a cucc, amit Laci akkor rendelt be, amikor Laciéknál volt az a bizonyos június 27-i megbeszélés, ahol Laci akkortól csak Laciéktól vehet. Mert ez egy ilyen becsületbeli dolog, hogy jóvá tegye azt a hibát, amit Laci részegen követett el, hogy Laci kedvenc kazettáját kiúzta a szalagot, és Lacira tekerte. Laci meg úgy szedte le magáról, hogy szétszakította, pedig ezt még Laci hozta Bulgáriából arra a Laci napra, amelyiken Laci ütöttek ki változatosságképpen Lacit. Laci pecsenye volt, emlékszel? Mi van? Most mi van? Te vagy az labos? Menj csak. Volt egy koncert, és ilyen kisgyerekek összeírták az egész kis várost, ott egy Dunántúlon vagy mi. És tudod, beszaltak és minket nyomtak fel, és ezért van most ez a és Bobokromot is bevitték, meg minden. És akkor most, hogyha akkor 12 órás és akkor elmarad a koncert, ha csak leigazoltatnak. Párú piros, bazd meg életfogytiklan, ha pirosan átmész, Geci. Mikor találkoztál először Lacival? 95 körül. Addigra már szétütöttek a rendőrök. Tudod azt a papírtörölközőt, tudod, itt van, mert folyik az orrodból a vér. Tudod, megmosom az orrod, vagy megtörlöm. Nézd csak! Meggyújtom a nincs bizonyíték, most azt sem, amikor kattingatta mellettem a pisztolyt a rendőr. Úristen, Geci, végig rögtem. Ja, a 10 rendőrből 6 régi náci skinhead volt. Hagyjál már, bazzeg, kurva anyját, ha még egyszer ide jövök, a kurva anyját. Laci konkrétan azt mondta a leukémiáról. Van leukémia, meg van a többi zene, ahogy Pali mondaná. Érted? Hát én nem tudok mást hallgatni. Leukémia AMD. Ott vannak a rendőrök, Geci, rakd el a telefont. Úgy volt, hogy 94 tavaszán már hárman toltuk. Lehet, hogy akkor, de ha nem, akkor a 95 az biztos, mert akkor jártunk mindenfelé. És 97-ben meg rotty. De miért lett rotty? Amúgy. Mert elhoztam az utcaiat, mert eluntam az egészen. Leukémiát hogy lehet megújni, bazd? Nem, ugye ezt az egész összezártságot kétszer majdnem mutatjuk a fókunkat, éppen ott felkeltem egy ifa hátulja, ahol majdnem leveizéltük, úgyhogy lefáradtam nagyon. Jó, kicsit 97-ben egy kicsit korábban, korányival egy kis infúzió. A végére már nagyon lemerültem, mondta nekem elég volt, nem tudom, vége. Úgyhogy fostömlőség ez a rocker élet. Leukémia volt, másik oldalán meg. Ja, leukémia agnosztik kazetta volt. Hát vargozhatta, hát faszom tudja. 92, 92? Nem tudom, hát Vargosznak voltak a kazettái. Ott lakott a Rózsa utcán. Ticé, átmásolta. Messze itt van. Pont Fater kérdezte valamelyik, hogy kicsit borodott, hogy igen, miért szint az a leukémia? Hát mondom, ezért meg azért, hát tudod, nagyon jó. Kellett volna még egy kicsit, hogy türelmesebb legyél, vagy valahogy egy kicsit szünetet. Igazából van vele. Menjünk be? Hova? Oda. De most mi? Itt a kocsma. Nincs itt Pali. Azt a mindenségét, a GOD-s országot. 95-ben ütköztünk. Ja, utoljára. Azt a kurva. Hello. Csávé. Hú, azért megtiszteltetés. Jó vagy. Nem bizonyságon. Dobjuk a HC-t, vagy mi van? Aha. Ja. Szevasz, Pali. De hát akkor 98-ban kitártuk az állítól egy zöld golfal. És akkor meg nem mostuk a szélvédődet. Tudtam, hogy ő volt, tudtam! Ja. Persze, nem mostuk a szélvédődet. Meg mit mikor lesz tettél? koncert? Hát majd nem tudjuk. Menjünk! Igen, jó. És utána csak itt a hülye gyerekek néztük egymásra, hogy ezt megkérdezték valami. Előtte való héten, meg tudod ki? Mr. T-t is lemostuk. Mr. T-t a izét? Az öreg fekán. Egy kedélekkel, egy szőke nővel lemostuk, ő Goldent adott. Megköszönte, nagyon rendes volt. Leukémia, meg Mr. T. Ez volt a Megmondtad nekem, opicán. Vagy.
nem kamerázunk. Ja igen, bocs. Én amúgy tudom, hogy nem, csak... Emlékszel, hogy jöttek pisztolya, mi? Azok a csicskák. Nyíregyen. Nyíregyen, nagyon halomány, nem emlékszek rá. Leukémia koncert volt, mi nyomtuk előttetek, és le akarsz csak lőni. Az a boa, tudod? Valami kábítószerű. Akkor. És ahogy már a pisztolyt vette elő, Zsana egy 40 éves, már lehet 42 ilyen, nagyon nagy HC-s. Zsana. Emlékszel Zsana? Dobránszki Zsana? Ja, dehogy, de. És ő azzal a izével, így levert a hátát, tehát beleverte a földbe, megtaposta. Mi meg se álltunk éppen. Jó van Zsana, intézd el. És ment tovább. Ő meg így, bazdmeg, hova jött? És a pisztolyos távol mi lett? Hát ott meghalt. És te, hogy van? Köszönöm, én a kis szaros napjaimat. Itt. Illetve Teremvárosban. Szoktál... Csak nálunk van egy olyan Teremvárosban, hogy Balaton lesz, odaérünk szoktam. Balaton lesz. Úgyhogy ott szoktam elhajolni, elkezdek gitározok. Jaj, gyerekek! Van egy gyerek. jó. Hány éves? 7. Basz meg. Nagyon jó. De már elmettől a Jungsungot. Gitározza. Énekel. Még nem gitározza, még az odévban. De már kéri. Énekel. Így nyomja. Hogy jegyzibe lehet ilyen a világon, hogy leukémia? Hogy lett az, hogy... Amit a Palko kérdezni. De nem, hogy így... Hogy mondjam, így... Azt nem lehet... Hát bazd meg. Az gombába akár, vagy részegen, vagy... Azt hogy nem tudom, hogy vissza lehet hozni. De nem, hanem egyáltalán hogy történhetett meg ilyen? Vagy ez hogy? Hát ez nem is zene. Ja, hogy születgettek ezek a izérzetek? Hát, mi ez, bazd meg? Ez mi? Ez... Nagyon egyszerű a történet, Gupinál találkoztunk, lementünk, volt ilyen témám, olyan témám, kiszíneztünk, jött egyből, és már meg is volt utcán. Ja, mondjuk a persze. vázi. Tehát mindenki kérdezze, hogy ilyen körül, hogy ölvesszük, visszajátszunk, semmi gondoltam, hogy nem így. De hogy milyen ember kell ehhez? Vagy nem vagytok emberek? Ufók vagytok? Nem, tudom, hogy emberek idióták vagyunk. És egy kis idiotizmus kell. Nem, ez valami más, Én meg Pali, szerintem az meg megköszönjük, hogy... Még vagyunk egy páran. Meg elég sokan, hogy egyáltalán létezik ilyen a világon. Mert a többi zene az csak egy zene, érted? Jó. De ez meg... Köszönjük a zenekar nevében is. Mi köszönjük. Nem hiszünk, hogy pálinkádni az esőt? Pali. Nem ez a... Jó, leállunk egy picit. Aki fúj! Aki nem!